Sziasztok, én Ricsi vagyok, és itt is lennénk a Volcano Block hanyadik részével? Nem is tudom pontosan, hatodik, hogyha jól tudom. Igen, hatodik részével, most már emlékszek. És legutóbbi részben ugyebár ott hagytuk abba, hogy belekezdtünk a Chapter 2-be, és sikerült szereznünk például ilyen ősi zúzott követ, vagy én nem tudom, hogy mi volt. És eléggé sok mindent sikerült itt megszereznünk, köztük fadeszkát is, meg mindenfélét, és szerintem folytassuk is, azzal például, hogy megnézzük, hogy készült-e itt el ősi zúzott kő, hát készült. Remélem, hogy fel tudtam szedni, ez tök jó, például, ez már jó kezdésnek, és még egyet felbírtam szedni. Nem akarok beleesni közben a lávába. Ugye ez az óra készíti el a zúzott kőből a ősi zúzott követ, és nem látom, hogy lenne több. És akkor kipótolom már azt a 2 zúzott követ, amit kiütöttünk. Gyorsba. Oda, meg oda. Az aljáról egyébként nem tudom, hogy hogyan szeretném kiszedni a ősi zúzott követ, hogyha esetleg lesz ott, de majd kiderül. Én azt mondom. És még 3 darab ilyen ősi zúzott kő kell, és akkor pedig ezeket ilyen geódává kell alakítani, amit ugyebár csak simán úgy kell, hogy beledobjuk a lávába. Közben, akkor szerintem folytassuk is. Közben leraktam ide a tök mellé egy ilyen kis fűblokkot, hogy hát ha zúzott kőre nem tud kinőni, és akkor pedig arra majd kinő. Mert ugyebár kell ez a straw golemhez. És folytassuk ezzel a Solid Fuel Aeroheaterrel, ami hát szintén egy eléggé nehéz recept. 6 darab pink composite is kell hozzá, nem kevés. 2 asszulblokk, amiből 2-t ugyebár az előző részben sikeresen beledobtam a lávába. De csináltunk még 3-at, amit közben át is alakítottam. És egy darab a krisztál. Ezek az alapanyagok kellenek. És akkor pedig szerintem ezeket a pink kompozitokat meg is csinálom, hiszen ez egy eléggé unalmas és lassú folyamat, amíg ezek elkészülnek, de hát ez van. Ó, el is készültem. Időközben egy csomó minden történt, az igaz. És mindjárt meg is mutatom azt, hogy mik. De előtte még készítsük ki ezt a gépet, vagy mi ez. Másodlagos aeroheater. Ugyebár... Ó, ez micsoda? Air funnel. Jó. Szóval itt van ez a Solid Fuel Aeroheater. És van plusz egy hay bale, ez nem véletlen, hiszen itt kinőtt egy tök. És ezt most leszületelem, vagy nem tudom, hogy ez hogy mondjam. És ugyebár ebből készült ez a straw golem, spawn tojás. És akkor pedig ezért is átvehetjük, amiből kapunk még egyet. Hát én ezt most nem fogom lerakni. Biztos, hogy nem fogom lerakni, ne is várjátok. Mi van, hogy a szétszedít nekem az egész területet. És a következő az egy gravity block. De én előtte meg szeretném nézni azt, hogy mennyi Ancient Cobblestone lett itt közben, hiszen láttam, hogy egy csomó átalakult. Úgyhogy ezt most így meg is nézem. Még egy darabka kell, és akkor hát az már geoda. Add már ide. És akkor még ez a 2 van itt. Jó, megvan a 10 ősi zúzott kő. Közben mindjárt visszajövök a többiért is, csak nem akarok itt ilyen kockázatos ugrásokat vállalni. Végén beleesik az összes cuccom oda. Nagyon remélem, hogy nem akarok beleesni. Szép volt. Oda. És akkor... itt is van. Aha, ott is van. Aha, csak azt hogy szedem föl? Fölszedtem mind a kettőt? Úgy tűnik.
kívül van még? Vajon? Az a jó kérdés. Mert mondjuk én nem látom. Vagy várjál? Így vajon egyszerű... Balker... Vagy így vajon egyszerűbb? Aha, ott van egy, ott a középső. Ezt már látszik a fekete vonalai. Többet nem látok. Egyébként a skinemet azt én csináltam. Ez itt. És azt vajon hogy szedem fel? Szép volt. Hát így. Igaz, még csak nem is próbálkoztam egyelőre. Na, tessék. Azért még hagyom, hogy csinálja ezeket a Asian cobblestone-okat. Ki tudja, lehet kell még valamire. És akkor ide bedobjuk. És akkor így nem, hogy 10, de 20 darab geodánk is van. És akkor ezzel be is claimelhetünk 2 darab küldetést is. És a következő küldetés az végre a vas. Alig hiszem el, hogy végre vashoz fogunk jutni. Azt nem tudom, hogy hogyan kéne megszerezni, hiszen nem mutat semmit. Igen, konkrétan semmit. Ez nem tudom, mi ez a Cobblestone Burst Seed, de inkább nem akarom megtudni. Szóval azt írta, hogy ezt elméletileg fel kéne, hogy tudjam törni. Ó, ez egy tier 2-es ilyen hammer kell, és gondolom, hogy akkor ez az a mellett, mert ugyebár ez, azt, amik vannak itt. Aha. Ezt itt írja is, hogy fából van. És ezeket valahogyan vajon ki tudom cserélni? Az lenne a kérdés. Valahogyan ezt nem lehet kicserélni valahogy? Repair? Nem, ez a javítás. Na mindegy, azt írta, hogy kővel kell, úgyhogy nem tudom, hogy sima zúzott kő kell neki, vagy kiégetett kő. Ó, várjunk csak, itt vannak még ilyen plusz helyek. Aha, craft, tweak, details. És akkor pedig rányomok arra neki, hogy hammerhead, materiál. Aha, akkor ennek valószínűleg kiégetett kő kell. Akkor nézzük csak. Égetek 2 darabot. Remélem, hogy annyi elég lesz. Oké, meg is vannak a kövek, és akkor pedig... Aha. És most már Stonehammer lett, akkor gondolom meg kell csinálni a másik fejét is. De berakom. Aha, és most már 2-es szintű a hammer. És kaptam egy achievementet is. Vagy mi ez? Nem tudom. Advancement. És akkor most már fel tudom törni ezt a geódát. Nézzük. 4 darabka gold nugget volt benne, és eltűnt egy geóda. Akkor nézzük. 8 iron nugget. Még több iron nugget. Na jó. Gyémánt. Ennyi. Így szereztem meg az első gyémántomat. Egy lávaszigeten. Meg az első redstone-t is, amit tök véletlen nyomtam meg. Ez mi? Alumínium. Ez copper. Igen, réz. Még több arany. Lapis. Nem, várj, az mi? Ezt hogy kell kimondani? Pristine, vagy pristine? Lapis, lazuli. Ez tetrás. De ez meg sima gyémánt. Akkor... Oké. Terjük fel mindent, nézzük miket kaptunk. Smaragd. De ez is ilyen pristine, vagy nem tudom, hogy kell kimondani. És köszönöm, rá fogok keresni. És meg is kaptam egy gyémánt achievementet, vagy hát a... Igen, lényegében.
Ezeknek is kell, hogy csinálják egy külön ládát. Nem érdekel, csinálok nekik. Gyorsan ezt megcsinálom. Ugye így készült el egy láda. Ezeket ide rakom ugye a vagy mi a izé mellé. Geoda törős asztal mellé. És akkor ezekből pedig kell csinálni vasat. És egy küldetést is befejeztünk, plusz kaptunk izét is. Mi ez? Advancement-et. Következő... most tudjuk megcsinálni ezt, amit a egyik részben néztünk, ez az Explosion Furnace. És ilyen Nether kristált kell, hogy szerezzünk. Amit... na várjunk csak. Ezért nekem most... én ezt nem értem. Azt írja, hogy... jaj, hát persze! Hát lehet kapni a geodákból gyémántot. És azt írja, hogy kell, hogy egy Nether portálba dobjuk bele a kristályt, hogy szerezzünk ilyet. Szóval akkor kell csinálni egy gyémántsákányt, megépíteni a Nether portált, és abba beledobni a kristályt. Értem. Akkor ez még lesz egy kis idő, ameddig összeszedünk 3 darab izét, gyémántot. Na nem baj. Nézzük, hova lehet még haladni. Nézzük meg ezt az Explosion Furnace-t, amihez, úristen, ez szinte csak kő. Jó, ennyi kő elég is, azt hiszem. Ja, 8 darab kell. Mehet égni. És akkor mi kellett még a közepén? Egy flint and steel. Oké, az nem nagy cucc. Flintem az nincs, mi? Nincs, ugye? Azt hogy kell ja, össze kell darálni a shouldert. Méghozzá itt. Így. Igen. És akkor van egy flint and steel. És akkor ez kellett középre. Köré pedig a stone brick, amihez meg kell egy kicsit várni, hogy égjen. Addig nézzük meg ezt a gravity blokkot, hogy hogyan is kész. Inkább mégsem nézzük meg. Nem egyébként. Heavy block. 12 heavy ingot lényegében. 4 darab kő, akkor rájárakok be még 4-et. És nem ez. Egy ilyen Azul machine case, ami Azul ingot és még 4 kő, szóval rakok be még 4 izét. Követ. Izéből a faszénből meg mindjárt kifogyok. Vagy mi ez? Dinnyeszén. Helyettesítjük majd ilyennel. Addig is készen van a Explosion Furnace. Aminek hát a neve az már nekem már most megsúlya az, hogy hát nem ide valahova kéne letenni. Hát azért képzeld el, most lerakom ide, és akkor felrobbantja nekem itt az egész bázist. Nem lenne jó munka. Közben jön be a szén. És akkor ez nem ide jön, hanem ide. Viszont szerintem kéne egy szénabála, hogy szerintem az obszidiánt az csak nem robbantja ki ez a kemence, és akkor pedig mondjuk, hogyha arra letenném, akkor az úgy még talán egészen biztonságos is lenne. Úgyhogy ez lesz a terv, hogy csinálok, mi ez? Csinálok vizet, és akkor pedig csinálok egy ilyen obszidián helyet neki. Mondjuk valahova ide. Na, kész is van a víz. De az asszul ingotban lényegében semmi komoly nincsen. Lényegében csak a asszul blokkot kell hát átalakítani ingottá, ezt itt. Amit ugyebár csináltunk ez alatt a cső alatt, vagy mi ez.
Közben megcsináltam ezt az Azul Machine Casinget. És kell a vödör. És akkor pedig ezt úgy kéne kijönteni, hogy ne érje el a izéket. Úgyhogy most jól jön a kablónia. Szóval olyan úgy kéne, hogy ne jöjjön ide a növényekhez, mondjuk így. De várja, a búzát ugye nem éri el. Ez alatt nem elkezdett csökkenni a hőmérséklet. A francba is. És ezt hogy akarom kiütni most? Lehet egyszerűbb, hogyha kiütöm az egészet és átrakom. Az lenne a legegyszerűbb. Hogyha van alattad láva, akkor miért kezdett el csökkenni a hőmérsékleted? Ezt nem hiszem el. Nem hiszem el. Csináltam újra. Na, kész is van. 12 ilyen heavy ingot. És ezekből megcsinálom ezt a heavy blokkot. És akkor nem, fordítva. Így. És még ide jönnek a kövek. És ez az Azul Machine Casing. És kész is van a Gravity blokk. Most egyenlőre csak lerakok ide a ládába. És sikerült rájönnöm, hogy nem kell újra csinálnom azt a készüléket. Ugyanis ez a Solid Fuel Aeroheater, amit a rész elején csináltunk, ugyanazt csinálja, csak ez nem csak 8, ezzel nem kell láva, szóval nincs alatta láva, egy kő van alatta, hanem ebbe anyagokat kell elégetni, bármilyen éghető anyag az jó, és abból állít elő hőmérsékletet, csak ez már nem csak 80 fokra képes maximum, hanem maximum 200-ra. Szóval hát ez remélhetőleg beindítja a gépeimet. Szedtem még össze ilyen ősi zúzott követ, átalakítottam őket geodekkel, és kaptam egy ilyen Pristine Diamondot, ami nem tudom, hogy mire jó, de nekem úgy tűnt, hogy lehet ugyanúgy használni szinte bármire. Szóval nagyon remélem, hogy tényleg így lesz. És hát itt van ugyebár ez a kemence, ami nagyon-nagyon bonyolultnak néz ki. Úgyhogy... igen, viszont ezzel a Gravity blokkért most begyűjtöm a jutalmamat, ami egy tálca. Ami elméletileg lehet tárolni 9 darab itemet. Ki tudja. És következő, az pedig egy puskapor lesz, amit el kell készítsünk, amihez red flintre van szükségünk. De mivel az a gond, hogy kifogytam a rózsákból. Amikor csináltam ezt a Solid Fuel Aeroheater, akkor használtam az utolsó rózsákat, úgyhogy kell szerezni. Csak éppenséggel nem pont füvet kéne szerezni, hanem pont ezt. Szedek még egy pár rózsát, hát hogyha kelleni fog valami fontos dologra. Mert egyelőre csak izét ad. Mi ez? Pitpang. Na, itt is van. Most egyelőre ennyit szedek. Majd szedek még valamikor. És akkor ebből nekünk kell egy darab, meg 2 darab sóder. Normin magot meg lerakom. És akkor összenyomjuk. Van 2 darab flintünk. És ezeket nem tudom miért várjál, először át kell alakítani színezékké. Nem tudom, hogy miért raktam le a izét, a crashert, hiszen ezt így rögtön össze kell nyomni. És akkor pedig készen is van a küldetés, nem tudom, hogy miért rántottam fel a fejemet, ami az Explosion Furnace és a puskapor volt. Következő az egy ilyen Ceramic ingot, amit gondolom, hogy ebbe a kemencébe kell, te jó atya úristen, mi ez? Mi a fene ez? Ceramic jó. Akkor gondolom, hogy ebbe a kemencébe kell agyag és vasból még hozzá. És ebből kell, hát ki tudja mennyi. És akkor gondolom, hogy ezeket így berakom, ide jön az agyag, ide jön a vas, és akkor átalakítja. Vagy kell hozzá puskapor is, hogy ez hogy működik?
Azt írja, hogy olvassuk el a könyvet. Hát jó, én elolvasom. Meg kéne a másodikat, gondolom. Introduction, Explosion Furnace. Na, ezt most gyorsan elolvasom, hogy mi van itt. Oké, szóval ez úgy működik, ez a készülék, hogy van itt 2 szlotja, ezekbe kell tenni, pontosan leírta azt, hogy hogyan készül ez a Ferramikingot. Ide kell tenni 5 darab puskaport, ide 4 darab homokot, ide kell tenni a 16 vasat, ide jön a agyagblokk, és hátrébb kell állni, és egyszerűen egy vörös, vagy hát egy karral például aktivizálni, és akkor pedig hátrébb. Hát, és akkor gondolom, hogy robbanni fog. Bár ezt nem tudom. De ez mai részben már sajnos nem fog kiderülni. Milyen kár. Úgyhogy következő részben találkozunk, remélem, hogy tetszett, és sziasztok!